Sziasztok, srácok! Te is köszönj, Rajmi. Hello. Horror játékkal fogunk játszani máma, de ez azért durva lesz, mivel ez egy ilyen rövid mansion játék lesz. Rajmin benn van? Jó. Ez egy hacker. Jól tudok futni. Hóha. Srácok, hacker lettem a Stumble Guys-ba. Egy hack... Én is. Mind a ketten. Igaz? Martinnal is. Oké, megvettem ezt a speed colt. Én tudok gyorsan futni. Te is vedd meg ezt a speed colt. Az mi az a... Nekem nincs sem pontom. Hol vagy? Te kint vagy? Én nem. De akkor gyere ki. Te kim vagy? Várj, megnézem, hogy hol vagy. Te még bent vagy, várj meg bent. Az ajtónál. Megölt még egyszer. Ott vagyok, ott fekszek. Te is meghaltál. Ott vagy mellettem. De már szerintem volt videó. Ebből a játékból, de nem biztos. Nem tudom. Please, legyen meg a 100k feliratkozó. Ha meg lesz a 100k, megmutatom. Ha ezen videón meg lesz az 50 like, akkor most csinálok gyorsan egy shortot. Mindjárt. És fel fogom tenni, hogy én creator skinnel vagyok, ha ez a videó megvan. 3 túlélési lehetőségünk lesz, aztán felteszem egy hacker videót, hogy én már creator skinnel vagyok, meg ilyenek. Ez nem damage-el semmit. Engem akart, engem akart. Máté, gyere! Itt vagyok, itt ugrálok. Várjó. Itt vagyok. Hol? Itt vagyok én. Gyere! Gyere! Oda. Na ide! És soha nem kijönni. Na! Nem itt van, gyere utánam. Gyere, mutatom. Csak gyere utánam. Gyere, nézd ide, itt be tudsz menni. Gyere be. Mi? Ezt nem lehet kivenni? Nem. Ezt megnézzük, azt lejár. Azt csinálnak egy shortot. Azt lett. Igen, ezt rövid videónak terveztem, mivel este nem fogok azért nagy videókat csinálni, úgyhogy azt felejtsük el. De viszont egy shortot teszek ki. Vége. Még ezt lejátszuk. Azt hallott, nem haltunk meg, nem? Te meghaltál? Nem én. Amúgy majd holnap csinálunk Stumble videó. Csinálhatunk, igen, és nézői live is lehet, ha megmondjátok, hogyan kell live-olni. Akkor jön a Martin is. Ja, te Vagy is nem, vagy. élő. Viszont én a creator skinemmel, na én leteszem. Srácok, ma még a Rajmin még játszhat, de én viszont ezt feltöltöm YouTube-ra. Találkozzunk mindjárt, csak ezt feltöltöm. Azt találkozunk. Na,